megvan! Sziasztok! Nagy szeretettel köszöntünk mindenkit Balatoni nagyfilmünk első epizódjában. Bogával nekünk jutott a legnehezebb feladat, ugyanis mi téli körülmények közepette próbálunk meg pontyot fogni a 60 000 hektáros Balatonon. Hát valóban nincsen egyszerű dolgunk, hiszen az első éjszakákon már -10 fokos hőmérséklettel kellett megküzdenünk, és a víz hőfoka sem lépte át még a 3 Celsius fokot. Az első napunkat a bepakolásra szántuk, mire a hosszú stégen mindent becucoltunk, addigra már teljesen ránk sütétedett, és a szerelékeinket ezért már csak éjszaka tudtuk behúzni. És még van ez a hátra van, mert még nagyon messze a víz. Sinán vagyunk. Élve a behúzós horgászrendettel lehetőségekkel, a szerelékeinket csónak segítségével húztuk be az előzetesen kiválasztott pontokra. A Balatonon kiemelkedően fontos szerepe van a megfelelő hely kiválasztásának. Ehhez mi egy radart és egy tapogatórudat is használtunk, hiszen az IHP tapogatórudjával nagyon pontosan meg tudjuk mondani, tudjuk érezni, hogy milyen vastag az iszap, illetve hogy mi található alatt. Előttünk nem találtunk semmilyen kagylópadot, éppen ezért az iszapváltókat kerestük, a tapogatóruddal tökéletesen éreztük, hogy hol keményebb, illetve hol mélyebb az iszap. Kicsivel keskenyebb az iszapréteg, és a felszínén ropognak a kagylók, az mindenképp ígéretes helynek tűnik, meg is jelölöm egy bójával. Mi az IHP Distance alkonykapcsolós dőlőbójákat választottuk, hiszen ezeknek a fénye 350 méteres távra is kiválóan látható volt. Balatonon nagy előny az is, hogyha valaki nem tud magával csónakot hozni egyéb okokból, akkor megteheti, hogy bérel több helyen is. Mi is egy ilyen szolgáltatást vettünk igénybe, egészen pontosan a Boat Pekko-tól. Gosztonyi Feri segített nekünk, és egy nagyon kényelmes csónakot adott nekünk, teljes felszereltséggel, mentőmellény, evezők, aksik. Ezek olyan apróságok, amik nélkül egyébként a behúzós horgászat kivitelezhetetlen, ugyanis ezek kötelező felszereltségek, és ezeket mi így készhez kaptuk. A korábbiakban említett tapogatórúd rendkívül multifunkcionális, az IHP kínálatában különböző fejeket kaphatunk hozzá, amikkel például zsinórt tudunk felkampózni, az ajzatról mintát venni, vagy pedig egy ilyen adapter segítségével mérlegelő állvánnyá alakítani. Life is so fragile, enjoying the roses so high you can't see me, I'm seated. She wanna beat me, I'm trying to do Fiji, I live on the island alone. Ilyen gyönyörű reggel mellett a halfogás csak másodlagos. De azért nem bánom, hogy végre elhúzta. Ilyen egy csónak. She want more than a flame. Want me to give her that moonlight. Everything not what it seems. Real one from the jump start. Gotta watch step on a tightrope. I never fall off this light work. Lord knows it's God's way. Szágban az év első pontja, és ahogy nézem, talán 10 pluszos is. Jó kezdés volt. Öcskös. Megkezdtük. Jó vékonyakadás volt. De megfogta, az a lényeg. És akkor most már beemelhetjük a csomagba.
Milyen szép nyurga. Ilyen igazi balatoni forma. Akkor mutatom, mennyi nálunk az etetés ilyenkor. Ennyi. Nagyon csinyán kell még bánni ilyenkor. Megérkezett a balatoni túránk első pontja, sokat kellett rá várni így a harmadik nap hajnaláig, de hát nem is csoda, 3 fokos a víz. Egy szép 11-2 kg körüli nyurgapont fekszik itt előttem, rögtön meg is mutatom. Jelenleg Ábrám-hegyen horgászunk, a Balaton középső medencében, az északi parton. Egészen pontosan a CFB Natura Campingben foglaltunk mi helyet, ami Potháckelős és Bulcsú barátomékhoz köthető. A srácok itt már 20 éve bojlizzák ezt a partszakaszt, és nem egy szép pontyot fogtak, 20 kg felett is. Én is horgáztam már itt, és a hidegvízi körülmények ellenére sikerült már pár szép 15 feletti pontyot is fognom, ezért Boga barátommal nem volt kérdés, hogy mi is itt próbálunk most szerencsét. Fontos megjegyezni erről a helyről, hogy a tavalyi évtől foglalható a weboldalukon. A helyszínhez tartozik egyébként kiépített vizes blokk, 2 faház, illetve egy konyha is, ami azért kényelmesebbé teszi az itt töltött időt, akár a családdal érkezők számára is. Ezt a régiót azt gondolom, hogy a nagypontyhorgászok számára már nem kell bemutatnom, sokak számára nem ismeretlen ez a rész, híres a nagypontyairól, és hát mi már korábban érkeztünk, Boga barátommal a 3 fokos víz ellenére is sikerült már néhány szép pontyot fognunk, de az igazi nagy még várat magára, úgyhogy várjuk a jó szerencsét. A stékhez egy több mint 200 méter hosszú bejáró vezet be az érintetlen vad balatoni ősnádason keresztül, ezért a sátrainkat mi a stégeken állítottuk fel, hogy közel legyünk a botokhoz és a kapásokra is gyorsabban tudjunk reagálni. Viszont a kinti áram lehetőség az aksitöltés szempontjából egy óriási segítség volt, illetve amellett sem mennék el szó nélkül, hogy a téli mínuszok mellett egy forróvizes zuhany sem esett rosszul. Úgy néz ki horgon a következő hal. Napközben jó kis keleti szél fújt, megkavarta a vizet. Szép lassan melegszik, talán a víz most jött egy melegfront. Eddig nem volt sok kapásunk, de most még éppen hogy besötétedett, úgyhogy nagyon bizakodom az éjszakában. Meglátjuk, hogy ez mekkora lesz, de szomszédban fogtak egy szép pontyot, úgyhogy bízom benne, hogy felénk is téved egy nagyobb bacska. Úton vagyunk a legbentebbi bójámhoz, onnan érkezett. Egy szem Spicy Red Liverre, hát meglátjuk, hogy mekkora lesz. Szurkoljatok! Hát, ilyen 8 kg körül lehet a súlya, azért őt most nem visszük ki. Egyrészt nagyon hideg van, másrészt a távolság sem kevés, úgyhogy inkább nem csónakáztatom, azért őt most egyből visszaengedem. Szép, nagyon meg van még dermedve szegény. Küld a nagyapót.
Várjuk a nagy tesó. Csalik tekintetében Bogával azonos elképzelés alapján horgáztunk, mind a ketten 2 golyóra építettük fel a taktikánkat, ez a Big Fish és a Spicy Red Liver volt. Ezek viszonylag attraktív golyók, viszont a Balatonon egész évben nagyon hatékonyak, ezért nem volt kérdés, hogy most is ezeket hozzuk magunkkal. Az etetésre szánt csalikat mind a ketten vízben, Balaton vízben előáztattuk. Ezt azért csináltuk, hogy a csalik még természetesebb illatúak legyenek, és még kevésbé keltsenek gyanút az óvatos pontyokban. Viszont, hogy egy kicsit mégis attraktívak maradjunk, mind a ketten egy-egy kis vödörbe ugyanezeket az ízű csalikat kicsit felturbóztuk. A Big Fish esetében carb szirupot használtunk Big Fish verzióban, illetve egy kevés korda Bumbleberry gót, míg a Spicy Red Livernél kevés halolajjal turboztuk fel. Most sokan meglepődhetnek, hogy a halolaj az egy melegvízi attraktáns, viszont hidegvízben is nagyon jól dolgozik, hogyha a csali kellően magába szívja az ízt és az illatokat, illetve egy kevés krillgót használtunk még. Az volt a taktikánk, hogy az etetésünket ezekből az előáztatott golyókból képeztük, ez naponta egyébként maximum 4-5 marékkal, tehát egy kb. Fél kilót jelenthetett, és utána ezt az etetést pecáztuk körbe ezekkel az aromásított golyókkal. Mindig azt próbálgattuk, hogy az etetésünk köré, mögé, mellé leengedjük a cuccot, és maximum 1-2 ilyen marék aromás golyót szórunk rá, és ezzel próbáltuk megtalálni az óvatosabb pontyokat, akik az etetésünk szélén csipegetnek, de azért ez nem egy nagy mennyiségű etetés, szóval akár egy keresőpecának is mondhatjuk ebben a nagyon hideg vízben. Horgon a következő hal. Elég jó keleti szél van, de hát kit érdekel, amíg érkeznek a kapások, úgyhogy bízom benne, hogy ő is egy szép hal lesz. Rá van nőve a kagyló. Az rá. Hát íme az eddigi banda nagy. Egy gyönyörű, pocakos pikkelyes. Nagyon szép hal, gyönyörű színekben pompázik, és bizony ő már közel van a 15 kilóhoz. Ajándék az ilyen hideg vízből. Csodálatos. Gyönyörűség. És sokáig. Előkék tekintetében viszonylag lágy zsinorokat használtunk, nevezetesen a PB Muscle to Town horog előkezsinort, egy 2-es korda körseng típusú horgot, illetve a csalik tekintetében variáltunk, próbáltunk 1x24, dupla 24, 1x30 parafával könnyített csalik, de a leghatékonyabb az 1x24-es csali volt, egy kis parafával könnyítve, hogyha nagyon sok kapásunk volt, akkor már a 30-as nagyobb méretű csalikkal is sikerült halakat fognunk, viszont ez a egyszerű, de nagyszerű előke hozta
kapások nagy részét. Végre kicsit felpörögtek az események, sikerült most már pár szép pontyot fognunk itt az elmúlt pár órában. Egy újabb 10 kg fajati pikkelyes pihen itt előttem. Nagyon szép aranyszínei vannak. Gyönyörű. Ismét egy kapás érkezett egy erőteljes ejtéssel. Nagyon szépen elindultak most a botjaim, végre. Igazából az elmúlt 12 órában több halat fogtam, mint az elmúlt 5 napban, de hát ilyen ez a Balaton, kiszámíthatatlan. Szél is csendesült, vannak még azért hullámok, de már tök jól mehetünk. Egy apróság, nem baj, tudjátok ki, a kicsit nem becsüli, nagyot nem érdemli, úgyhogy bízom benne, hogy ez a ponty meghozza nekünk a szerencsét az estére, és követi az ükanyja. Szia, picúr! Hát őt nem visszük ki, kap egy puszit, aztán reméljük, hogy küldi a nagy tesót. Gyorsan letesszük a cuccot, aztán irány a part. Mivel az elmúlt 24 órában sok pontyot fogtam, viszont a méret hát nem igazán volt nagy, így most úgy döntöttem, hogy megpróbálok egy kicsit szelektálni egy 1 szem 30 mm-es Spicy Deadlivel golyóval. Ez most sokaknak furcsa lehet, hogy 30 mm-es csali a kínálatunkban, viszont igen, volt rá igény többektől is, hogy csináljunk egy külön szelektív nagy halascsalit, úgyhogy idéntől ez is elérhető lesz majd a Premium Boilik, azaz a 800 g-os dobozos csalik ízesítéseiben. Bízom benne, hogy ezzel ma este sikerül fognom egy igazi nagy balatoni tövest, úgyhogy várjuk a jó szerencsét! Shooting me with words, but I won't let them bruise. Másodperc. Even though it hurts, I won't show it to you. 'Cause it will ricochet, I won't let it bite. I will look at you and tell you that I'm alright. Irány a part. Like a ricochet, it will come back to you. 'Cause I don't care about you anymore. So you can't hurt me like you did before. Let me tell you, not because my eyes are open, your words will keep bouncing away. Aha, ez combos, ez jó. Ez jó hal. Ez jó is.
hideg víz ellenére azért ez most megforgat itt a hullámokban. Ez jó mélyre szívta. Nem gondolkozott, kell neki a 1 szem 30-as Spicy Red Liver. Alig bírom kivenni. Na. Jó. Okés. Véget ért az egyhetes horgásztúránk. Nekem 8 nap lett belőle, Bogának tegnap haza kellett mennie, de nekem volt egy belső érzésem, hogy még egy estét maradnom kell, hogy hát ha összejön az, amiért ezen az egész héten küzdöttünk. És hát ez a megérzés, ez beigazolódott, este folyamán sikerült fognom egy 25 kg feletti csodálatos pikkelyes, tényleg életem hala. Úgyhogy így lett kerek ez a horgászat. Azt gondolom, hogy a 3 fokos víz, a -10 fokok, egyszerűen jobb zárást nem is kívánhattunk volna. Külön öröm számomra, hogy egy 1 szem 30 méteres Spicy Red csalival sikerült fognom. Azt gondolom, hogy ennél jobb választ nem is kaphattunk volna a halaktól, hogy van-e létjogosultsága ennek a csalinak. Fantasztikusan boldog vagyok, csodálatos hal volt, úgyhogy tekintsétek meg az ezekről készült felvételeket. Köszönöm az élményt. Vigyázz magadra. Én azt gondolom, hogy kerek lett ez az egyhetes túra. Sajnálom, hogy az utolsó estére egyedül maradtam, de az örömöm az leírhatatlan. Nem is húzom tovább a szót, nincs más hátra, mint bepakolunk a kocsiba, itt hagyjuk ezt a gyönyörű helyszínt, és pár hét múlva újra találkozunk a vízpartról. Köszönöm, hogy velem tartottatok, velünk tartottatok, Boga most sajnos nem tud már itt lenni, de az ő nevében is köszönöm nektek a figyelmet. Sziasztok! A helykeresést igyekszünk rövidre fogni a közelgő zivatar miatt. A srácok már elhelyezték a bójáikat, így most rajtam a sor. Beértünk durván 350 méterre, nagyjából ez az a távolság, ahol a kemény mederfenék átvált iszapossá. Én kimondottan szerettem az iszapot horgászni, ezért most egy kicsit elkezdek tapogatni, hogy megtaláljam a bójáimnak a megfelelő helyet. Itt már kellően mély az iszap, durván 50 centi, és mint látjátok, ilyen ragadós az alja. Úgyhogy úgy döntöttem, hogy itt el is helyezem az első bójámat. Arra figyeljetek oda, hogy legalább egy ilyen 50-60 centi kilátszódjon a bójából, hiszen
Itt a Balatonon azért elég nagy hullámok szoktak lenni. Ezt a bóját kizárólag Spicy Red Liver bójval fogom megszórni. Kezdésnek egy ilyen 3 marékot. A második bójámat ettől egy kicsit bentebb, a maximum távolságon fogom elhelyezni, mely itt a déli parton 450 méter. Ezt a bóját Black Sweet Boilival etetem meg. Most pedig irány a part, sietnünk kell a botok behúzásával, hiszen felkapcsolták az elsőfokú viharjelzést, és az bármikor átválthat másodfokra. Akik látták a tavalyi évben készült balatoni filmünket, azoknak ismerős lehet ez a helyszín, mely nem más, mint a Balaton-Mária-fürdőn található Polgár utcai strand. Akkor egy igazán élménydús horgászatban volt részünk, viszont az igazán nagy halak elkerültek minket. Idén egy újra gondolt taktikával tértünk vissza erre a helyre, bízva abban, hogy sikerül leszelektálni a darabosabb példányokat. Érkezés után sorsolással döntöttük el, hogy ki hol foglal helyet. Nekem jutott a jobb széle, Nekem a közép. Én nekem pedig a bal. Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes she made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my favorite dress. So what the hell were you thinking then when you kissed your lips? Now I'm kinda glad you did. Igen! Ez az!
Tegnap esti frissítés követően úgy gondoltam, hogy ma újrahúzom a szerelékeket. Újrahúzás közepette erre a 15 pluszos példányra lehettem rá. Hatalmas boldogság számomra. Időközben még Ádi halát fotóztuk, nekem is elhúzta, hát egy kicsit kisebb példány, de ennek is nagyon örülök, legalább van egy közös képünk az albumba, így igaz. Love's for beginners, ain't no winners. It slips through your fingers. I ain't telling no lies. So F all the drama, F the karma. Just do what you wanna. Promise you got time. Be you and keep looking forward. Don't you look backwards and you'll be fine. Come through and say what you need to. Don't let them put you down. Baby, let me tell you what it feels like. Being independent, no trouble inside. It's like magic, living like a bad. 'Cause baby, you deserve the best in life. Let me tell you what it feels like. Being known mama, yeah, treat yourself right. It's like magic, living like a bad. 'Cause baby, you deserve the best in life. Come get your future. Know you wanna, she'll never betray ya. She ain't telling no lies. So break the Az este előtt a balosbotomat úgy gondoltam, hogy lefrissítem. Hát valaki várta túlvégen, mely Balaton egy igazán ritkaságnak számító tükörponty. Ezt nézzétek. Hatalmas. Nagyon boldog vagyok. A csali. 1x30-as Black Speed. A hozzá passzoló tinta-alas quattro pop-up-pal kikönnyítve, hóember szerelésben felkínálva. Csináltunk pár képet erről a 15 fölötti tükrösről, most pedig engedjük útjára. backwards and you'll be fine. Come through and say what you need to. Don't let them put you down. Baby, let me tell you what it feels like. Being independent, no trouble inside. It's like magic, living like a bad. Baby, you deserve the best in life. Let me tell you what it feels like. Being known mama, yeah, treat yourself right. It's like magic, living like a bad. 'Cause baby, you deserve the best in life. Igen, ez az. Meg vagy.
A reggeli füstölős kapás eredménye ez a szép töves, mely amilyen rövid, olyan kerek. Ezt nézzétek, én se gondoltam volna, hogy ez ilyen nagy lesz. Csali, 1 szem 30-as Spicy Red Liver kikönnyítve. Nagyon-nagyon boldog vagyok. Ezt nem fogjátok elhinni, amint Roynak elfüstölt a botja, pár másodpercre rá Ádámé is elsült, így összejön egy 3-as kép, úgy néz ki. Ballag már a véndiák, tovább, tovább. A reggeli 3-as kapás eredménye, ez a 3 szép tőponty. Hát ugye legutóbb ez a túra végére jött össze, most a túra felénél járunk, ki tudja mit hoz még a további 3 nap. Talán már mondanom sem kell, hogy a sebek fertőtlenítése itt is kötelező. Igyekezzünk úgy visszaadni a halakat a tónak, ahogy azt megfogtuk. Úgy látszik, az előre kigondolt stratégiánk jól működik, hisz nem lehet panasz az átlagsúlyra. Így egy újabb gyönyörű példány. A nappali holt időszakban van egy kis időnk, így szeretnék beszélni arról, hogyan is jutottunk el a megoldáshoz, mik azok a tényezők, amik segítségünkre vannak a szelektálásban. Azt már megtapasztaltuk, hogy kizárólag a csali méret növelése nem elegendő, szükség van olyan előkék használatára is, amely remélhetőleg ellenáll a kisebb halak támadásának. A csapattal folytatott eszmecsere után jutottunk el azokhoz a rigekhez, amelyek segítségünkre voltak ebben. Az egyik dolog, amin változtatnunk kellett, az az, hogy mellőznünk kellett a lágyabb előkék használatát. Ugye ezekkel tavaly nem sikerült a szelektálás, el kellett mozdulnunk a sokkal merevebb társaik felé. Itt van a kezemben az egyik olyan előke, amely már lényegesen darabosabb halakat adott. A különbség csupán annyi, hogy az előke süllyesztő alatt nem hámoztuk le. Ehhez a bevonatos előke megkötéséhez a PB Jellywire vagy a Korda N-Trap Semi-Stiff tökéletes választás. 100%-os megoldást azonban ez sem nyújt, szükség volt ettől egy még merevebb előkére is, ezt szeretném most nektek bemutatni, hogyan is készítem el. Ehhez a merev előkéhez az eddig használt bevonatos zsinórok nem alkalmasak, egy másik anyagra van szükség, mely a fluorokarbon. Ehhez levágok egy körülbelül 60 centis Korda IQ 2-est, ugye mint láthattátok az iszap itt elég nagy, így az előke hosszát ehhez kell kiválasztani. Első körben kötök egy végfület, ezt jól meghúzom, a felesleges részt levágom, felfűzöm a csalit, mely jelen esetben egy 30-as boilie. Ezt egy stopper segítségével megütköztetem. Ezután jöhet a horog, mely sarkalatos kérdés. Az elmúlt években nagyon sok fajtát félét kipróbáltam már, de a Gamakatsu Humpback horga az, ami még soha nem hagyott cserben. Felfűzöm. Ügyelve
a horog és a csali közti távolságra, mely legalább egy 3 cm. Ezt egy sima csomómentes kötéssel megkötöm. Így. Lezárom. És jöhet a korda kickers. Ebből egyet felfűzök a horog szárára. Itt van már egy a kezemben. Mivel a vastag zsinór miatt itt elég nagy a csomó, és ezt úgy kell feltuszkolni. Így. Már csak egy előke süllyesztő hiányzik, egy végfül, és mehet is a gyors kapocsba. Íme a megkötött előke, mely látjátok elég kunkori, ez még nem teljesen kész, ezzel annyit kell tenni, hogy az ujjaitok közt végig kell párszor húzgálni, hiszen ez az anyag felveszi a dob formáját, de egy pár ilyen mozdulattal ez teljesen kiegyenesíthető. Amiért ez az előke szelektívebb, mint az előző, az a hajszálban rejlik, mivel itt nagyon merev ez a rész, így ha a kisebb halak rászívnak, nagy valószínűséggel a csali nem landol a szájukban. Ha az imént bemutatott előke sem váltaná be a hozzáfűzött reményeket, akkor jöhet a nagyágyú, a korda boomból megkötött előke, mely lehet, hogy egy kicsit overkill, de hát mindent meg kell tennünk a nagy halak érdekében. Ezen a túrán kizárólag 30 mm-es bólival csalizok, melyet minden esetben kikönnyítek valamilyen módon, vagy 8 mm-es parafával tömöm be, vagy pedig egy pop-up segítségével hóemberben kínálom fel. A fekete tintahalashoz a Squid Quattro pop-upot használom. A fűszeres vörös májhoz pedig a hozzá passzoló pop-up boilie tökéletes választás. Egy hasznos tanácsot szeretnék még veletek megosztani, ez a merev előke használatához, mégpedig az, hogy ne alkalmazzátok 12-3 fokos vízhő alatt, mivel itt a hajszál ugye annyira merev, így hideg vízben ez sajnos alkalmatlan a halak megfogásához. Szépen gyülekeznek a felhők a háttérben, felkapcsolták a másodfokot, úgy néz ki, idén sem ússzuk meg vihar nélkül. Úgy néz ki, szerencsénk lesz, el fog kerülni minket ez a vihar. Szeretnék egy pár hasznos tanácsot megosztani azokkal, akik még nem horgáztak itt a Balatonon, hogyha lehetőségetek van rá, mindenféleképp legyen nálatok 2 darab akkumulátor bent a csónakban, hiszen itt bármikor lehet óriási szél, és mivel azért 400 méter fölötti távolságokra kell járni, ezért bármikor lemerülhet az akkumulátorunk, ez nagy bosszúságot tudna okozni, hogyha nem volna nálunk egy tartalék. Nem olyan jó kedvemben dobálózok itt, sajnos egy vitorlás elvágta a zsinóromat, óriási bosszúságot tudna okozni a beszakított zsinór, hogyha ezt nem szedném ki. Sajnos ezt el kell fogadjuk, hogy a Balaton nem csak a horgászoké, ezzel itt együtt kell tudni élni. Körülbelül a 6. dobásra sikerült beleakadjak a zsinóromba, ezt most megpróbálom kiszedni, megkímélem magamat így egy nagy bosszúságtól. Ez a művelet nem csak az én érdekem, hanem a halak biztonságáé is.
Mivel Ádinak és nekem is több olyan halunk volt már, ami kapás nélkül jött, kíváncsiak voltunk arra, hogy mennyi a zsinórnyúlás ezen a 450 méteres távon, mennyit kell a halnak elvinni a szereléket ahhoz, hogy egyáltalán legyen kapás. Ezt szeretnénk most szemléltetni. Korábbi horgászatokon már megtapasztaltuk azt, hogy miután a hal megakasztotta magát, nem mindig megy el messze a bójától. Ezért úgy gondoltuk, kihasználjuk az alkalmat most, hogy Roli frissíti a szerelékét, majd amint beért a bójához, fel fog minket hívni, és megnézzük azt, hogy mennyit kell elvinnie a halnak a szereléket ahhoz, hogy jelezzen a jelzője. Roli hív, beért a bójához. Na, hello! Szevasz, Tomi! Itt vagyok a bójánál. Oké, és várjál, lerakom a szerelékedet, vagyis a botodat. Jó. Mindjárt megcsinálom. Kíváncsiak vagyunk arra, hogyha elindul most balra, akkor mennyit tud elmenni anélkül, hogy jelezne a jelző. Mennyit mentél el, Roli, eddig durván? 10-20 méter kb. Aha, a jelző még mindig nem jelzett. Most jelzett. Mennyit mentél el, Roli? 35 méter. Aha, tehát ez egy érdekes téma. Oké, és most menj vissza a bójához, légy szíves. És megkérem, hogy induljon el egyenesen előre. Mennyit mentél már el, Roli? Aha, most jelzett. Mennyit mentél el durván előre? 10 méter. 10 méter. Aha, okés, köszi szépen. Mindenféleképpen érdekes tapasztalat ez, tehát oldalirányba sokkal később jelez a jelző, mint befelé. A háttérben feltűnt, hogy egy sirály valamiből lakmározik, és kíváncsiak voltunk rá, hogy mi az, azért most eljövünk, gyorsan megnézzük. Aha, egy óriási nagy busa. Ezt nézzétek, mekkora. Jesszus Isten! Beértünk a bójához, nem volt senki a túlvégen. Szeretném megragadni az alkalmat, és bemutatni azt, hogy min is változtattam most. A bevonatos előkémet erre a fluorokarbonra cseréltem. Csali, 1x30-as Spicy Red Liver. A LED-koron egy csúszó ólom, 250 g-os méretben. Kapásnál ez simán lelöki, és szabadon tud csúszni. Ez a helyi szabályoknak teljesen megfelel. Csalizásnál azért annyi előnyt adtam magamnak, hogy ezt a doboz boilit már hetekkel a túra előtt a hozzá passzoló spéci additívben áztatom. Lehelyezem a szereléket. Így né. Kiemelem az iszapból. Szórok rá egy pár marék boilit. És irány a part.
Az este elhelyezett szerelék most reggelre gazdára talált. Nézzétek! Egy hosszú nyurga. Ő is az 1x30-as Spicy Red Liver Boilit választotta. Hát remélem még jön egy pár hasonló. Engedjük is vissza. Ádinak kell húznom, mint az állat. A fiúk elindultak a halra, kíváncsi vagyok, hogy mi lesz a horog végén. Mérjük meg ezt a halat, mérleg kitárázva. Megvan! Ez az! Ez az! Megjött, akire vártam. 20,5 kg-ot nyomott ez a gyönyörű töves. Hihetetlen boldog vagyok. Úgy gondolom, ettől jobban nem is zárhattuk volna ezt a hetet, hiszen Ádinak és nekem is sikerült egy-egy ilyen szép példánnyal kihúzni a botokat. Külön öröm, hogy a tavalyi évhez képest sikerült a halak méretét fentebb tornázni, az előre kigondolt taktika jól működött. Ezt komolyan nem hiszem el, próbálom kiszabadítani a cuccomat, erre a szörfösnek itt kell bemennie előttünk a damilok közt. Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni a következő horgásztúrám helyszínét, ami egy igazi államterület szerintem. Én nagyon szeretem, nagyon nehéz, de ettől is olyan különleges. A balatoni bojlis behúzós horgászat elsősorban a tavaszi felmelegedésről, az igazi nagy szezonról szól, viszont kellő kitartással, elhivatottsággal, na és főleg türelemmel a nyári hónapokban is érhetünk el olyan eredményeket, amelyeken bizony lehet, hogy mi magunk is meg fogunk lepődni. Nyilván az itt szerzett fogásokat érdemes mindenképpen a helyén kezelni, hiszen nem biztos, hogy összhangban lesznek akár egy tavaszi horgásztúrával, de én úgy gondolom, hogy a megfelelően kiértékelve ezeket a horgásztúrákat igenis tanulhatunk és építkezhetünk ezekből is.
Az év ezen időszakában nagyon sok ember látogat el a Balatonra. Egyrészt ennek nyilván horgászik is, másrészt csak egyszerűen fürdőzik, vagy turistaként körbelátogatja a Balaton nevezetességeit. Ezért roppant fontos, én úgy gondolom, hogy türelmesek legyünk, nem kell egyből veszekedni minden fürdőzővel, illetve biciklissel, hanem igenis próbáljuk meg közösen élvezni azt, amit kaptunk. A Balaton ilyenkor nagyon kedvez az itt élő halaknak, hiszen számtalan természetes táplálék található a tóban. Gondoltunk itt egyszerűen csak kagylóra, szitakötőlárvára, szúnyoglárvára vagy planktonra. Egyszerűen hemzseg tőle a víz, és egyáltalán is rászorulva a hal arra, hogy a mi kis bolylinkat keresse vagy fogyassza. Az idei rekordasszályos év rányomta a bélyegét a Balaton vízszintjére is. Mellettem is jól látható, hogy a nádasokban vagy nincs, vagy csak alig van víz. Ez miatt én úgy gondolom, hogy a pontyok is sokkal távolabb tartózkodnak a partmenti sávoktól. Ezért ahhoz, hogy eredményesek tudjunk lenni ebben az időszakban is, sokkal messzebb kell horgászni, mindent már korábban megszoktunk. A csónakot már el is készítettem, csupán néhány segédeszközt kell behelyeznem, és indulhatok is megkeresni, hogy mi vár engem odabent. Nagyon kíváncsi vagyok, szeretnék mindenképpen találni valami kőszórást, vagy akadót, esetleg kisebb medertörést. Balaton nem kell túl nagy szerintem ahhoz, egy 10-15 cm tökéletesen elegendő ahhoz, hogy megállítsa a pontyokat, vagy esetleg a természetes táplálékot felhalmozza ezen patka mentén. Na, ha ilyet találok, az biztos meg fogom horgászni. De induljunk is! Hihetetlen. Akármerre megyek itt a rendelkezésre álló területen, egyszerűen nem találok semmi különlegességet benne. Teljesen egyforma. 20-30 centi iszap, némi kagylóval, abban sem biztos, hogy ez élő kagyló, szerintem inkább már csak kagylóhéj, ahogy csörög. És semmi különleges nincs benne, amiért azt mondanám, hogy ez egy jó haltartó hely, és érdemes lenne kibójázni. Szonnál is teljesen egyforma képet hoz, 1,90-es víz, több mint 25 fok, de semmi különlegesség, semmi olyan terepakadály, amire azt mondanám, hogy ez jaj, de szuper lenne, és megállítana egy jobb pontcsapatot. A nap lassan lemegy, úgyhogy arra a döntésre jutottunk mind a ketten, hogy úgy fogunk gondolkodni, hogy 2 bolyát fogunk elhelyezni, kimaxolva a távolságot, tehát 450 méterre, egymástól nem távol, nagyjából maximum ilyen 30 méterre. Egy pici szintbeli különbség lesz közte, maximum 10 méter, és ezt a 2 bóját összekötjük nagyon vékonyan egy kukoricás etetéssel. És a bójákhoz kizárólag bólit fogunk szórni. Ha belülről érkeznek a halak kifelé át, talán nagyobb sávot fogunk le ezzel, és esetleg könnyebben tudjuk a nagyobb egyedeket rávezetni a bólis etetésre, és esetleg így esélyünk nyílik arra, hogy megfogjuk őket majd az éjszaka folyamán. Erre a bójára is dobott gyorsan 2 doboz bojlit, csak úgy szétszórva, nagy területre. Aztán hát a nagy terület, azért megnéznénk drónról ezt a nagy területet. Igen, csak egy kis porszem volnék én a Magyar tengeren. Kész is. A horgászat elején a 2 botomon különböző csalifelkínálási módokat alkalmaztam. Az egyik hajszellőkére 24 mm-es Big Wafter csalizóbólig került, de nem szólóba, hanem tettem a végére egy ilyen 20 mm-es anászos pop-upot, így hóember kombinációba. Megérkezett az éjszaka, és vele együtt az első hal is. Nagyjából éjfél után vagyunk egy picivel, nem kellett túl sokat várni rá. Nem is egy óriás, de gondoltam, hogy az első kihozom, és megmutatom nektek. Ő szaladt el. Nem sokat a bóját, szerintem egy jó 100 méterre értem utó. Nagyot úszott. Egyszerűen 24-es fűszeres vörös már Wafter-bóli, egy pici annászos pop-uppal érdekesebbé téve. Ő neki tetszett.
jöhetnek most már többiek is. Az est folyamán a nyári hóember szerelékem gyorsan felkeltette a pontyok érdeklődését szokatlanságával, de sajnos nem az óriás egyedekért, hanem inkább a kisebb pontyok voltak először érdeklődőek a csali iránt, ami első kapásoknak teljesen jó volt, hiszen nagyon élveztem a fárasztásokat, viszont szerettem volna ettől sokkal nagyobbakat is fogni. A másik hajszállalőkémen egy szem 30 mm fűszeres boli csak hajnalban sült el először, viszont egyből egy picit termetesebb pontyot hozott. Megjött a reggeli ébresztőm. Mennyivel jobban szeretek elektromos kapás jelzőre ébredni, mint órára. Jó volt a tettes. Ő is fűszeres boli, egy szem 30 mm, puff neki. Alakul a méret, lassan, de biztosan. Erős húzós kapásom volt, elég komoly hullámokba kell elindulnom érte. Nem egyszerű, de ingat a Balaton. Egy kézzel motor, egyel az orsóbot, meg a lábak közt. Egyszer érjek oda. Már közeledek. Más egy 80 méter a bója. Nem a lídert kell keresni először, hanem nagyjából az, hogy a bóját lássam. Megjött a erősítés. Itt a líder. Nem tudott elfáradni. Egy szép balatoni nyurga. Megérett a szákolásra. Kövemet elhagyta, hogy kell. Tökéletes. Gyere csak, pajtás! Azaz. Éppen elérem. Megvagy! Nagyon szépek ezek a térpontyok. Gyere, harcos! Irány hazafele! Gyönyörű hal vagy. Köszönöm az élményt.
Természetesen én is tisztában vagyok vele, hogy mennyivel nehezebb a nyári Balatonból egy igazán nagy testű pontyot megfogni, mint mondjuk a tavasszal vagy késő ősszel a már lehűlő vízben. De nem is érezném magam igazi nagypontyhorgásznak, ha itt tartózkodásom alatt nem lenne benne egy olyan csali kombinációm, ami tökéletes megoldás akár egy igazi nagy vadra egy 20 kg feletti ponty megfogásához. Erre tökéletes megoldás a dupla 24-es csali kombináció, jó távol elengedve a horogtól. A továbbiakban nem a csali méretével kísérletezek, hanem a távolsággal, a csali és a horog között. Ezt kell növelni. De hogyan tudom ezt a legegyszerűbben megcsinálni? Erre van egy nagyon jó trükköm, mindjárt megmutatom. Ennél a csalizási megoldásnál ugyanúgy felfűzöm a két szem már korábban említett 24 mm-es csalizóbollit a hajszellőkére. Itt ugye a horognak akkor a hajszellőkéje, amit kötésnél meghatároztam. Ez egy teljesen szokványos, nem is rövid, nem is hosszú. Viszont a horgászat közben úgy gondolom, hogy szeretném távolabbra engedni a csalit a horogtól, akkor ezt nagyon könnyedén meg tudom oldani, akár egy éjszakai csónakból való csózás folyamán is. A baitflosszal. Korábbi videóimból már biztos ismeritek ezt a terméket, amit pici pop-up csalik rögzítésére használtam legtöbbször, meg használok a mai napig is. Viszont arra is alkalmas, hogy a stopper helyére befűzzek egy néhány centis darabot, ugyanúgy duplán így kihúzzam szépen, beállítom az optimális távolságot a horogtól, bármeddig el tudom engedni ezzel a megoldással szinte. Itt is ugyanúgy levágom a felesleges részt, és öngyújtó lángja mellett ellapítom. Ebben az esetben is tökéletesen tart, nem csak pop-up csajnál, és már is egy hosszabb hajszellőkét tudok kínálni a pontyak számára. A horogütött a sebet. Már ezért is imádom a Balatont. Dél van, és minden 4 bot kint, mert halat fogott. Őt szeretném nektek már mutatni, de nem biztos, hogy megfogom, mert nagyon kis agresszív. Jó van, nyugodj meg. Gyere! Igazi nyurga. Ment is mind a 620-as vonat. Teszem is gyorsan vissza, rengeteg a dolog. Minden 4 botot vissza kell húznom, ez nem kés idő lesz. De ha ennyi hal van, akkor bizony az ötítésen is érdemes frissíteni, mert van miért. Jött egy brutál kapásom az éjszaka folyamán. 4-5 merős fütyült a jelző. Jót harcoltam ebbe a izmos, erőteljes tövessel. Ő neki kellett a dupla 24-es csali. Jó messze engedve a horogtól. Nem tévesztett. Megvárta öreg barátomat. Természetesen neki is jár a fertőtlenítés.
Hihetetlen ez a Balaton. Nem is gondoltam volna, lesz a álmaimban, és hogy a nyár folyamán ilyen szuper pontyokat fogok itt fogni. Akkor a szerencsénk van ezzel a vízzel, hogy ez pont itt van Magyarországon, és nem kell ezért sok 100 vagy akár 1000 kilométert utazni. Nem csodálatos hal. Like a light, lighting up in the dark. You make it right, I forgot how to act. It's so classic. Every time you make me nervous and I lose my words. It's been a while since I forgot the most simple words. I feel calm when you're around, like nothing can break me. Ezen a horgásztúrán az 1000 arcú Balaton hatalmas élményekkel ajándékozott meg, szuper halakat tartottam a kezemben, egyszerűen egy igazán tökéletes horgásztúrát tudhatok magam mögött, és alig várom, hogy legközelebb is visszatérhessek ugyanide a Balaton partjára. Szerintem jövő nyáron újra találkozunk. Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Újfent egyik kedvenc balatoni helyemen, Badacsonyban horgászom, és nagyon kíváncsi vagyok, hogy ebben a változékony őszi időjárásban mit tartogat számomra a szeszélyes Balaton. 2 éve nem messze már horgáztam itt, akkor egy közel 20 kilós pikkelyest ajándékozott a magyar tenger, talán most meg lesz a hőn áhított 20 pluszos. Mint minden horgászat, így ez is helykereséssel kezdődött. A helykeresés általában a legfontosabb és döntő pontja a horgászatoknak. Kivált kép egy ilyen kategóriájú vízen, mint a 60 000 hektáros Balaton. Aranymosók. Jó, ilyen kemény márgás iszap. Tel is tele vastagon. Kagyló. Ez is élő. Nézd. Miután megtaláltuk a megfelelő helyeket, a forró pontokat, melyeket számunkra jónak véltünk, illetve úgy gondoltuk, hogy a halak is, főleg a nagy pontyok felkeresik ezeket a helyeket, helyükre kerültek a végszerelékek. De ne szaladjunk ennyire előre, mit is kerestünk. Látszólag előttünk, vízre szállás után a radar egy nagyjából egyenletes sík terepet mutatott, mintha csak egy sivatagban lennénk. Azonban ez korán sem egy sivatag, hiszen jobban szemügyre véve egy tapogatórúd, illetve egy talajmintavevő segítségével azt tapasztaltuk, hogy a kisebb-nagyobb márgás területek váltják egymást. A márgából mintát felvéve láttuk, hogy a pontyok számára kiváló csemege van ezekben a márgafoltokban, ami nem volt más, mint az elsődleges balatoni csemegéjük, a kagyló. Evidens, hogy miután megtaláltuk ezeket a hotspotokat, úgy döntöttünk, hogy ide helyezzük el végszerelékeinket. Azért beszélek többes számba, hiszen egy ilyen kategóriájú vízre, mint a Balaton, nyilván nem egyedül érkeztem, Szolyák Benedek barátom kísért el, aki a Balaton kiváló ismerője fiatalkora ellenére, és hát alaposan be is kezdett, hiszen miután elhelyeztük végszerelékeinket, egy 20 pluszos pontjal nyitotta badacsonyi horgászatunkat. Több mint 7 órát töltöttünk a vizen, mire az összes botunknak megtaláltuk a helyeket, és hogy mennyire éri meg ez a sok befektetett munka, annak a gyümölcse most itt fekszik előttem. Behúzást követően 2 órán belül sikerült megfognom ezt a fantasztikus 20 kg feletti balatoni tükröst, ami a eddig legnagyobb tükörpontja a Balatonból, és borzasztóan örülök neki. Nagy vágyam volt egy balatoni tükrös, 20 kg feletti, sikerült, és idén ez már a második 20 kg feletti pontyom. Megmutatom még egyszer. Csodálatos hal. A csali kombinációmmal sikerült fognom ezt a csodálatos halat. Az nem más, mint a Big Fish Boiling, egy 30-as,
és egy 24-es süllyedő hóember kombináció formájában. Mehet is vissza. Nő még sokkal nagyobbra. Az én végszerelékeim és hotspotjaim kicsit hallgatagabbak voltak, de türelem nagy pontyot terem. 2 napot vártam, és bíztam a helyben, a csaliban, a szerelékben, és láss csodát, nekem is megérkezett ezen a horgászaton egy számomra vakancslistás hal, egy 15 pluszos tükrös. Végre akció van. Remélem legalább egy 10 kilós van rajta. Egy szem 30-as Spicy Red Liver fűszeres vörös májas boilie, balatoni klasszik, blowback rig, és reméljük egy szép pottyó. Jónak tűnik. Remegek, mint a kocsonya. Sikeres csónakos fárasztásunk eredményét mutatom. Hát a balatoni majdhogy nem álomhalam. Egy mesés, sárga, sőt aranyszínekben pompázó tükrös. Nagyon örülök neki. Helyére került az utolsó bot is, reméljük mozgalmas lesz az éjszaka.
Nagyon örültem ennek a jó kezdésnek, hiszen mindkettőnknek volt egy-egy szép hala, és ezután elég szépen be is indultak az események, sorba jöttek a szebbnél szebb pikkelyesek. Új napra virradtunk, és egy gyönyörű sudár pihen itt előttem. Egy meseszép balatoni pikkelyes. Nézzétek! A másik botot is elhúzta egy hasonló forma morcos pikkelyes, dupla csalizás volt, egy 30-as Big Fish, illetve egy 24-es Big Fish, hóember felkínálás, és íme egy klasszik balatoni sudár. Nagyon szépek ezek a halak, és milyen jó erőben vannak, így ősszel. Nagyon jól alakult a peca, szinte igazi örömhorgászat kerekedett ki ebből az őszi horgászatból. Azonban egy valami hiányzott, pontosabban valaki, egy igazi big. Egyik este azonban megszólalt a kapásjelző, és egy húzós kapással érkezett. Már ekkor sejtettem, hogy itt van, akiért jöttem. Kőkemény csata, hullámok hátán, egy nagy pontja, teljes egyedül. Meg kell is fogjam. Meg kell is fogjam. Megvan! Brutális húzós kapás, egyedül, teljes egyedül kifárasztottam. Szerintem egy 20 pluszos. Hatalmas ponty. Big Fish boilira. 30-as, 24-es kivittel, blowback rig. Ott van a szájában. Egy szörnyeteg. Köszönöm Badacsony, köszönöm Balaton. Itt van. Holdvilágos éjszaka. Ringatózó Balaton. És egy nagy ponty. Irány a part. Biztonságban. Nagyon nem volt egyszerű dolgom videózni, csónakázni, illetve a hallal küzdeni. A kapás az naplementekor érkezett, a szágba viszont már kora este került, őkelme, első balatoni 20 pluszos pikkelyesem. Big Fish. Tökéletes akadás. Szinte érintetlen ponty. Eddig a pillanatig. Nagyon-nagyon örültem ennek a csodás halnak. Szerintem szép felvételeket is sikerült róla készíteni. Tekintsétek meg ezeket erről a számomra csodálatos pontyról. Ez mennyi volt? 2,35? 2,35. $2300 g. A bruttóból visszamérjük ezt. Ez a mérlegelő súlya. És ez azt jelenti, hogy balatoni 20 plusz. 20,2 kg petikém. Köszönöm szépen, barátom. És ezt tudod mit jelent? Már egy olyan pecánk, Petivel életünkben először mind a ketten sikerült 20 fölé mennünk. És azért az, hogy a Balatonon
több mint 60 000 hektáron. Hányszor voltunk már, Peti? Hányszor küzdöttünk végig egy hetet, és most kifizetődött minden? Mindig jó halakat fogtunk, de ez most a top. Ez most megkoronázta. Nézzétek! Micsoda hal! Egy morcos öreg úr. Fenséges példány. Ezt a szép pontyot, mivel 20 pluszos, hitelesíteni fogjuk. Szólunk a halőröknek, eltároljuk ezt a halat, reggel hitelesítjük, bekerül ő is a balatoni nagy pontyok közé hivatalosan is, hiszen 20 kg felett van, illetve reggeli fényben is csinálunk róla néhány szép képet, hiszen örök élmény egy ilyen szép halat megfogni, majd visszaengedni 60 000 hektárba, a magyar tengerbe, a Balatonba. Jó kis Speedmaster orsó, endless bot, 3 méter 3 librás kivitel, és a 20 plusz fogórig egy egyszerű felkínálás hóemberben. Íme kezemben első balatoni 20 pluszos pontyom, egészen pontosan 20,2 kg a súlya. Egy mesés sudár. Hogyha nem november lenne, Petikém, akkor most nyakon borítanálak. Ciao Bella! Felkerült a korona a balatoni túránkra. Köszönöm. Ejtenék pár szót arról, hogy mely csalikkal készültem erre a horgászatra, illetve milyen végszerelékkel, illetve előkével. Azért most már eléggé letisztult számunkra is, hogy mely boiljaink a legsikeresebbek a Balatonon. Kikristályosodott a történet, hogy 2 darab top csalink van, mely mondhatom egész évben jól teljesít. Az egyik a Big Fish, vagyis a nagyhal fantázia névre hallgató, a másik pedig a Spicy Red Liver, vagyis a fűszeres vörösmáj. Ez a 2 csali az, mely egész évben nagyon szépen és egyenletesen adja a halakat a magyar tengeren. Egyszerű blowback rigen kínáltam föl, durván egy 25 centis horogelőkén, dupla felkínálásban, jó volt a dupla 30-as is, illetve az 1x24, illetve 1x30-as fekvő hóember felkínálás is. Egy egyszerű elhagyós szereléket alkalmaztam, egy hit and run szereléket, mely lényege abból áll, hogy a hal akasztás után elhagyja a súlyt, súlynak pedig különböző nagyságú köveket használtam. Sokakat érdekel, és kíváncsiak arra, hogy mennyit is etetünk egy ilyen balatoni horgászaton. Hát megmondom az őszintét, ebben az elmúlt 5 napban körülbelül 2,5 kg boilit szórtam el. Itt nem kell szórni-vetni, meg kell keresni a jó helyeket, kitartani mellette, bízni a csaliban, magadban, akár 1-2 napot is bent hagyni a végszereléket. Higgyétek el, megvárja az igazi bige. Kezdésként körülbelül 20 szemet etettem per bot, per végszerelék, és halanként ezt a mennyiséget csökkentettem 5-8 szám 30 millis boilira. Véget ért őszi badacsonyi horgászatunk, az időjárás annyira elromlott, hogy kénytelen vagyok itt a kocsiban felvenni a záró gondolatokat. Nagyon elégedett vagyok, hiszen sikerült megfognom első balatoni 20 pluszos pontyomat, emellett több szép példány sikerült matracra fektetni, Benő is megfogta már szokásos balatoni 20 pluszosát, egy újabb jó kis pecán vagyunk túl,
Remélem nektek is tetszett, ha igen, akkor tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!